Jaj, de jó itt lenni veletek, ezen a szent helyen. Megemlékezünk 56-ról. Az elmúlt 29 év az MSZP és a Fidesz kormányok közös szégyene, hogy még mindig nem történt meg az állambiztonsági múlt, így többek között az ügynöklisták feltárása, a pártállami vezetők elszámoltatása és közéletből való kitiltása, valamint a kommunista luxus nyugdíjak megvonása. Hiszen micsoda farizeus politika emlékezni például Mansfeld Péterre úgy, hogy a rá halálos ítéletet kérő vérügyésznek másfél évvel ezelőtti haláláig folyósították a több százezres luxus nyugdíját Biszku Bélához hasonlóan. A mi segedelmünk és a forradalom emlékének megáldása legyen Istentől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök, igaz Isten. Amen. Bográc András bátyás. Széla, Szabadság téri, szovjet megszállási emlékünk elvileg tiltott, önkényűrami jelképen. Ha már a kormány tintben, kérem, állítsa helyre a törvényes rendet. 56-os szabadságharcos bajtársunk, a korabeli ágyúval, most a mindenkori magyar szabadságért és függetlenségért ad le figyelmeztető díszövés. Löveg, egy díszövés, tölts, tűz! A Pankrácz család nevében felszólítom a Jobbikot, ne vegyék többé szájukra a Pankrácz Gergely nevét. A kommunista nagyémet szobáért aggódó jobbikos politikusok menjenek inkább a miniszter emlékhelyéhez. A baloldallal együttműködő Jobbik többé ne használja párt célokra a lyukas zászlót. Jakabékhoz inkább jobban illik Karácsony szivárványos zászlója. 56-os szabadságharcos bajtársunk, a korabeli ágyúval leadandó lövésével most az antikommunista ellenállók emléke előtt fog tisztelegni. Löveg! Egy díszlövés, tölts! Tűz! A korabeli közön a vég! 1956 számunkra a legszebb, a legtisztább és a legszentebb forradalom és szabadságfelkelés. Mi hisszük és valljuk, hogy a 63 esztendővel ezelőtti események egyedülállóan gyönyörű pillanatai voltak a világtörténelemnek. Ugyanis a fegyvert ragadó pesti srácok éppen a régi rendet felforgató világforradalmisággal szálltak szembe. Aljas hazugság, hogy 56 baloldali alapokon állva a kommunizmus megreformálásáról, a szocializmus vadhajtásainak lemetszegetéséről szólt volna. A valóság ezzel szemben az, amit végre ki kell mondanunk, hogy a francia forradalomban induló, az akasszátok fel a királyokat felkiáltással, az európai dinasztiák elleni lázadásokkal folytatódó, és a proletár forradalmak által a kommunizmust hatalomba juttató szellemi elsötétedés ellenében robbant ki a magyar nemzet dicsőséges felkelése. Örök hála és tisztelet jár ezért nekik. Az 1956-os ágyúval Pongrácz András szabadságharcos bajtársunk most a Gyurcsány terrorkormány 2006-os nemzeti ellenállóinak emléke előtt tiszteleg. Löveg, egy tisztelés, öt, tűz! Amíg a mi hazánk ifjai létezik, megígérhetem, hogy mindent meg fogunk tenni annak érdekében, hogy a lehető legdrasztikusabb módon felszámoljuk az összes jelenlegi kommunista és posztkommunista törekvést, mert ebben az országban nem fog többé lobogni a vörös zászló, nem fog többé magyarokat verni a karhatalom, nem fogják többé hazugságokkal elnyomni ezer éves történelmünket, és nem fogják más népek kultúráján ránk erőltetni, nem fogják a magyar népet elnyomni, mert mi győzelemre és sikerre születtünk. Minden évben hitet teszünk itt, hogy ebben az országban kommunizmus soha többet nem lesz. Ennek ellenére látjuk, hogy a neobolsevisták igenis szennyezik közéletünket. Neoliberálisoknak hívjuk őket.
Foggal körömmel tiltakoznak az ellen, hogy nekik bármi közük volna a kommunizmushoz. Pedig nézzük csak meg az eszmei alapértékeiket. Gyűlölik a mindenható Úristent, tagadják a nemzetek létét, internacionalizmust hirdetnek, gyűlölik a magántulajdont, sőt, mi több, a kommunizmus úgynevezett vadhajtása, a frankfurti iskola, nem tudom, mondani nektek ez valamit, ahol olyan nagy tudású, igazi szellemi környezetszennyezők, mint Adorno, Marcuse vagy Hockenheimer tevékenykedett, ezeknek az embertípusai egyébként jelenkori közéletünket is igencsak szennyezik, bár azt hozzá kell tenni, hogy úgy antropológiai, esztétikai, vagy akár etikai értelemben nem igazán hoznak nagy színvonalat. Ennek ellenére a tevékenységük rendkívül veszélyes. És minden eszközzel küzdenünk kell a térnyerésük ellen. Az anti-ember támad a világra, ezt ne felejtsük el soha. Sorakozzunk, zárjuk sorainkat, és emeljük magasra a zászlót föl a győzelemre. Az 1956-ról írt márai vers végül szól nekünk is. Szól nektek, szól önöknek, szól azoknak, akiket nem az elmúlt másfél év szele fújt össze, hanem sok évtized közös harca. Amikor Novák előtt felkonferálja a mellettem felszólalókat, akkor azt is tudni kell, hogy a betyársereggel az alapítás pillanatától egy az utunk, a 64 vármegyéfűsági mozgalom alapítójaként nyilván egy az utunk, ezek nagyon hosszú utak. Ezért nem sikerült minket elpusztítani, ezért erősödünk, ezért egyre erősebb a Mi Hazánk mozgalom, ezért mutattuk meg már több megyében, hogy nemhogy a parlamenti küszöböt átléptük, hanem a 9%-ot is, és ezért nem fog minket legyőzni a virtuális tér sem. Mert mi nem virtuális barátok vagyunk. Mi nem a Facebookon lettünk barátok tegnap. Minket összeköt a hazaszeretet. Összeköt ez a közös, tisztességes, becsületes harmadik út. Mi akkor is megyünk ezen az úton tovább, ha az egyik oldalról fenyegetnek, a másik oldalról pedig mézes madzaggal kínálnak minket. Mi megyünk tovább egyenesen. Ezen az úton, ezen a bajtársi úton. És ahogy Márai Sándor, én is ugyanúgy szeretném befejezni. Angyal, vidd meg a hírt az égből. Mindig új élet lesz a vérből. Ez az új élet, most mi leszünk. Köszönöm.